Uram, köszönjük szépen, minden rendben. Józan új év alkalmával egy ajándékcsomaggal szeretnénk meglepni, minden rendben volt, balesetmentes közlekedés, további jó utat kívánok. Nagyon szépen köszönöm. Nagy meglepetés érte azokat az autósokat, akiket január 1-én állítottak meg a rendőrök Bonyhádon és Szekszárdon. Ugyanis már 5 éve hagyomány, hogy új év alkalmából egy balesetmegelőzési kampány keretében a Tolna megyei rendőrfőkapitányság munkatársai az ittas vezetés veszélyeire és következményeire hívják fel a figyelmet. Az ellenőrzések során azok az autósok, akiknél mindent rendben találtak, alkoholmentes pezsgőt, kerék páros lámpát, fényvisszaverő mellényt és jégkaparót kaptak ajándékba. Kollégáim az általános ellenőrzéseken túl minden járművezetőt szondával megfuvattak, és azok, akik semmiféle szabálysértést nem követtek el, és természetesen nem voltak ittasak, ők kölyökpezsgőt, valamint különböző közlekedésbiztonsági ajándékokat kaptak kollégáimtól. Volt olyan sofőr, aki meglepődött, hogy bírság helyett gyerekpezsgővel ajándékozták meg az egyenruhások. Nagyon örültem neki, hogy végre egyszer nem csekket kaptam, hanem szép kis ajándékot. A Tolna megyei rendőrfőkapitányság szóvivője azt mondja, az igazoltatások során nem találkoztak részek, illetve szabálysértő vezetővel. Az idei évben is nagyon sikeresnek volt mondható az akció, hiszen több mint 100 járművezető ellenőrzésére került sor, akik közül egyetlen olyannal sem találkoztak munkatársaim, akik a nap folyamán ittasan vezették volna a járművüket. A kampányt a jövő évben is szeretnék folytatni az egyenruhások, azzal a céllal, hogy megelőzzék az ittas vezetéssel járó tragédiákat.